Jó estét kívánunk a Lénynek sem árt nevében. Ma egy multiprodukció következik, egy formabontó alkotás. Az eddigiektől gyökeresen eltérő, merőben más megközelítését láthatjátok majd a dolgoknak. Ez egy happening jellegű bemutató lesz. Az alkotás most készül a felvétel ideje alatt. A művészek itt körben láthatók. Éppen pillanatnyi invenciójuk, benyomásaik alapján járulnak hozzá az alkotás elkészüléséhez. Most úgy látom, hogy egy kicsit non-figuratív síkon vannak, de reméljük ez később változni fog, és valami érthető, valami felfogható talán kikerekedik a produkciójukból. Dumáj! Igen? Igen, Dumáj! Igen, hát lassan érlelődik a koncepció, nem tudom mennyire látható ez, innen belülről, a mű belső világából én felfedezni vélem a koncepciót. Kérem szépen, ez a mai alkotás eddigi művektől eltérően nem az underground kategóriájába, hanem inkább az on the ground kategóriájába tartozik. Nem mentes a body action-től és a effect huntingtól, magyarul hatásvadászattól. Most én felszólítanám az alkotókat, hogy eddigi viszonylagos alkotói szabadságukat egy kicsit korlátozzák, és tegyék lehetővé, hogy én is vehessem a jelzéseket a külvilágból. Úgy érzem, hogy a kialakuló mű kezd egy kicsit eklektikus lenni, de mindamellett én úgy érzem, hogy itt egy koherens eklektikáról van szó. Együvé tartanak az erők, amelyek ennek az alkotásnak a létrejöttét segítik. Azt hiszem, igazán a művészek érzik jól magukat, totális alkotói szabadságukban lubickolva. Azt hiszem, hogy most egy kicsit kezdenek kifogyni az ötletekből. Egy nagyon jó ötlet! Effect hunting. Igen. Megkérem az alkotókat, hogy a továbbiakban tisztán képzőművészeti eszközöket használjanak, és a tettlegességtől vonuljanak vissza. Most a kedves nézők fölülről is megszemlélhetik a készülő művet. Még nem.
de pillanatokon belül ez megvalósul, és mindenki megbizonyosodhat róla, hogy ez a mű fölülről legalább annyira érdekes, mint előről. Ezzel csak Rudi. Nézzél fel. Igen, tulajdonképpen eddigi koncepciónk is folytatódik ezzel a jelenettel, hiszen, mint tudjuk, a műveket körül kell járni, az értelmüket kutatva, úgyhogy operatőrünk éppen most ehhez nyújt segítséget egy felső metszettel. És azt hiszem, hogy van még hely, úgyhogy Ugye most már elkezdesz lassan ugatni, meg ugrálni. Ez az. nem azt hiszem, hogy a Happening már Úgy csak lelőtt ötleteit nem fogjuk itt eljátszani. majd le. Úgyhogy én Elég. részemről csak statikusan szeretnék hozzájárulni a megvalósuláshoz. Tulajdonképpen ezzel indulataikat is levezetjük. A mű alkotóinak nem kell a utcára menniük és különböző feliratokat festeniük a falra, mint például Edda művek, vagy Fradi. Ellenben megkérném az alkotókat, hogy a nadrágomra ne fújjanak, mert ez az egy nadrágom van. A pólomból van több. Igen. Köszönöm, és azt hiszem, hogy a taps inkább az alkotókat illeti. Hát én sajnos nem tudom vállalni, hogy a nap minden szakában ellássam azt a szerepemet, amit itt elláttam, de azért a mű további megmaradó részét bármikor meg lehet tekinteni, ha bár így azt hiszem sokkal kevesebbet ér, mint az előbb. A legérdekesebb részek hiányozni fognak belőle. Nem tudom, akar-e még valaki hozzátenni a műhöz. Műsoridőnkből még hátra van fél perc, addig az alkotók, megkérem őket, hogy ne fogják vissza magukat, hanem fejezzék be a művet. Talán akkor néhány szóban foglald össze, hogy Nem hiszem, hogy... láthatunk. Hát, köszönjük szépen neked, hogy itt részt vettél. kérlek szépen.